Ez a deportáltaknak, meg akik külföldre mentek és az imakönyvet nem tudták vinni, azoknak mind itt vannak az imakönyveik eltemetve. Ez egy ilyen hatalmas, egész körülbelül idáig. Hát, hogy ez meddig volt, ezt nem tudni sosem, mert ebből nagyon át van durva már. Biztos, hogy sokat elvittek. Sárga busszal mentette a zsidó családokat egy buszos makón. Ültettek az emlékére egy fát. Zsidó volt, ékszerkereskedő. Azok a tálak mind zsidóktól valók, jó kereskedők voltak. Kirabolták azokat az üzleteket az oroszok, mikor bejöttek, akkor a nép hordta a holmit. A zsidóházakat is kirabolták, a bútorokat, mindenfélét összehordtak a zsidóházakból, maguk között elosztották. Próbálták visszaszerezni a holmikat, akikhöz adtak megőrzésre, azok azért visszaadták legtöbbnyire a holmiukat. A főtéren voltam fodrász, rengeteg parókát csináltam. 4-en voltak, elég hamar kimentek Izraelbe. Iskolai barátság. Az édesapja halkereskedő volt, tekerte a biciklit, vitte házhoz a halat. Nekem csak jó emlékeim vannak. Voltak rőfösök, kereskedők, piaci árusok, volt itt egy zsidó orvos is, nyilas lett. Nem voltunk az egész család se nyilas, se kommunista. Hallották, hogy el fogják vinni őket, és láttuk, kis teherautóval vitték a gyerekeket. Nem emlékszem, hogy valaki is örvendezett azon, hogy ez történt a zsidókkal. Tudtom szerint nem voltak rossz emberek. Majd megyek jövőre. Wer noch, du wäre du durch in Gescheißer für Macke? Makkewe? Ja. Chaim Weiss ist ja Makkewe. Chaim Weiss, ne? Das hast du nicht du wer ja noch. Wer noch du Makkewe? Ismerte maga Markovicsot, akit le... Biztos, itt volt a Markovics bácsi. Markovics Itt van bácsi. most Amerikából. Toronto. Jaszi itt van? Hol van a Jaszi? A Jaszi. Akar beszélni vele, próbálok telefonálni. Fölhívok. Ez zsidó? Ők nem zsidó. De ők csinálnak is egy... magyar? De magyar? Ő nem, ő angol és ő magyar. Magyar. Igen. Nem csinálnak rosszat zsidóknak, akkor már jó. Itt már hány év óta nincsen, sajnos olyan gyönyörű lett az a templom, csak személyek hiányoznak. Nagyon-nagyon szép lett, de nincs benne ember, mit érünk vele. Áldva legyen a kezetek,
aki ezt csinálta. Mindegyiküknek áldva legyen a kezete. Nagyon-nagyon szép. Hát de kinek? Kinek? Tudtuk, én azért vásároltam mindig annyi boltba, hogy miért jön föltűnő. Mert így úgy gondoltam, hogy annyi eszem nem volt, hogy dehogy nem, hát így is meg tudtak volna fogni, ha akarnak, de úgy nem akartak. Nem volt olyan rossz besúgom, senki, aki beköpte volna a nevemet, hogy hát ez a kis Cukros Rózsi, hát ez erre mög erre viszi a 2 kenyeret is vettem. Ne nem egy helyen. Úgy vettem, hogy... És akkor, mikor bejöttek az oroszok, akkor még szeptember 20 akárhányadika volt, és majd október végén mentek haza, mert nem mertünk hazamenni, mert nagy volt a gyűvésmenés, nekik is lakóink lett a házukba, azt nem mentek. Úgyhogy olyat csináltunk, hogy este Fülöpre elmentem, én, azt akkor ő szétnézett, hogy mi van otthon. Azt akkor ugye meglátták a lakók, azt akkor berezeltek, hogy most mi lesz. Rózsika is csinálta, és az anyja is csinálta, mindenki csinálta. Nem lehet elképzelni. És nem érti, hogy a máma egy más világban, akkor úgy olyan zsidó ellenes felfogás volt az egész világon, maga azt nem tudja elképzelni, és ezek az emberek hajlandók voltak menni, csinálni az életüket, feláldozni a zsidó véget, és nem lehet felfogni, hogy ilyen emberek is vannak a világon. Oda én készítettem vizet oda a kereszthez. Jöttünk megköszönni szavakkal, amit úgyse lehet megköszönni, hogy mit. Balla Péter egyés egységét, önazonosságát és felelősségérzetét támasztja alá az is, amit szintén láthatunk itt a kiállításon, az a munka, amit társaival, az SDG szélesebb közösségével együtt tett a II. Világháború idején az üldözött zsidók megmentéséért. Méltó, hogy most a holokauszt emlékévben így is gondoljunk rá, aki szeretetével, veszélyvállalásával sokak megmentője lehetett, és ezért ő és felesége megkapta a Yad Vashem elismerést. Az első diakonisszák. A Betesdában zsidó embertársaikat mentették. Árjapapírokkal, hamis igazolványokkal, újonnan gyártott családfákkal látták el őket.
A Noszvajon álló intézeti házat az árván maradt zsidó gyerekek számára otthonként ajánlották fel. 2013-ban Bodoki Richárd e tevékenységéért posztumusz megkapta a helytállásért embermentő elismerést. Az első sárga csillag, amit láttam, egy kis rongyból volt kivágva. Egy ismerősöm viselte, aki úgy tett, mintha nem látott volna, és elkerült az utcán. Nem tudtam, mit jelent. Nem olvastam újságot, nem olvastam a csillagrendeletről. Egy zsidó barátnőm magyarázta meg, hogy milyen életveszélyes dolog ezt a sárga csillagot viselni, s hogy még veszélyesebb fel nem tűzni annak, aki zsidó. Telefonokat kikapcsolták, s barátaim közül sokat nem tudtam megtalálni. Borzalmas hírek keringtek a téglagyárba internált zsidókról, a bedrótozott vagonokról, s ahogy bealkonyodott, megindultak Pest utcáin a csillagos menetek. Felhívtam a Betesdában Bodoki Richárdot, hogy kaphatok-e 2 diakonisszát a házhoz. Azonnal jöttek. A Vérmezőnél találkoztunk. Katalin és Mária testvéreknek átadtam a kulcsokat, s megbeszéltük, hogy másnap takarító személyzetet hozok, s a svédektől csecsemős anyákat átvállalunk. A diakonisszák munkába álltak másnap, s a ház 2 nap alatt csordultig megtelt. Egy szörnyű tragédia történt, mert ez akkor volt már, amikor Buda föl volt szabadulva. És a nagyapám volt a Mázónak az egyik főmérnöke. Ő volt a főmérnöke 922-ig körülbelül. Akkor volt az első zsidó törvény. És valami munkása fölismerte, aki egy főnyilas volt. És letartóztatták, és a Dunába lőtték a nagymamával, az Ilona nagynénémmel együtt. Mind a 3-ukat. Közben ott a Szemere utcában maradt a nagynéni, meg az Emil bácsi, Steinemin, akik meg próbálták minden áron megmenteni az unokahúgokat, akiket letartóztattak december 1. napjaiban. És annak itt van a leírása a fiától. Erre őket is feljelentették, és szintén a Dunába tették. Szörnyű, hogy micsoda fejeket dobtak oda be, hogy mit tudtak volna csinálni. Óriási szerencsém volt, hogy mindig mindenütt nagyon kedves emberek közé kerültünk. De volt egy biztonsági érzet, hogy ezt a szülők mondták, hogy nekünk ott kell lenni, és azok, akik minket fogadtak, azok jók voltak hozzá. E végtelenül magányos utamon egyetlen pillanatra sem merült fel bennem mindaz, ami 1944. december 5-e éjjelén és 6-án virradóan történt. E szenvedésteli órák, melyeket anyánk jelenléte enyhített, kitörlődtek emlékezetemből. A ködben tett sétáim inkább egyfajta gyógyírként hatottak magányos lelkemre. Megjelent az itteni cikk, és jött egy telefon, valaki, akinek a férjéntének segített az Albert, és meghalt, és hogy senki nem akarta mondani, hogy egy Göring mentette meg, hogy kellemetlenség van. És tényleg az Albert nem is várta el, nem úgy értették, hogy elárultnak. Ez elmondta a történetet, hogy mióta férjével, de a legérdekesebb dolog az volt, hogy mondta,
hogy először a férjét megmentette, nem tudta, hogy ki mentette meg, és 44-ben az Albert utoljára visszajött Budapestre, mit segítve, a férjével találkozott a Ritzben. Az Albert járt a Ritzben. Fantasztikus verseket írt Kovács fiatal korában, és hegedül, és az Albert meg zongorázott. Úgyhogy mikor ezek találkoztak, itt se háború, se üldözés, minden, hát ezek lelki rokonok voltak. Lehár Ferenc, a világhírű magyar zeneszerző, Garabonciás című új dalművét vezényli a Magyar Király Operaházban megtartott ősbemutatón. Akit én ismertem, akinek az üzlete a mi házunkban van, de egész bébikorom óta ismertem. Az Albert Göring és a Kovács együtt Rómában sétálnak. És hogy ebből a képből rengeteg emberiség tükrözik, egy fantasztikus kép. Az Albertet ismerje el a Yad Vashem. Na, én neki mondtam mindvégig, persze, hogy megérdemli, de hát ez azoktól kell, hogy jöjjön, akiket megmentett. Ez a legszebb megemlékezés az Albertről, hogy ott van egy ilyen kiállítás, és körül van véve pápai zsidókkal. De ez azért tényleg egy fantasztikus dolog lenne, hogy egy ilyen holokauszt kiállításon a zsidók között ott van egy Göring, és ami érdekes, hogy ebben a fényképben ő csak sugárzik az emberség. Itt vannak az unokák, itt van a fiam, lányom, úgyhogy azon kívül meg már eljárt az idő, most már ebbe a korba visszamenni, 69 év, visszamenni oda, amit csak egy vágyunk van, és egy imánk van, hogy itt ezen a darab földön legyen már béke, és békés együttélés a szomszédokkal. Ez a vágyunk. Vonat elindulás, mikor ott voltunk édesanyámmal, amikor búcsúztunk, ez is visz egész életemben át, és ha jön a hosszú nap ünnep, akkor alig várom, hogy vége legyen. Mert borzasztó nehéz átvinni ezt az ünnepet. Hát gondolataim minden percben ott vannak. Még csak ezt akartam elmondani, ezt a pár szót hozzáfűzni. A könyvemben, amit írtam, ebben a feliratban, amit írtam, ebben is le van rajzolva a vagon, a szerelvény, a vonat szerelvény, a vagon sorozat. Köszönöm szépen, Tari úr! Ott voltunk 1945. június végéig, amikor is mondták egy éjszaka, hogy az oroszok elzavarták a németeket, megszállták a várost, és fel vagyunk szabadulva. Akkor hozták az oroszok anyámnak valami orosz orvos, aki mondta, anyám mondta, hogy a gyerek nem tud menni a húgomat, akkor hozott neki egy Ovo Martin, meg mondta, hogy kristálycukrot ötessünk, semmi mást vele, avval próbált segíteni. Az oroszok meg, amit hoztak kaját, konzervot, akárcsak az amerikaiak a másik oldalt, azt is elkezdték ott önni ez a sok éhős ember. Hastífusban rengetegen meghaltak utána. Rengetegen. Aztán összeállították a szerelvényt, és személykocsikba hoztak haza bennünket. Úgyhogy valamikor júliusban érkeztünk 45 Budapestre, onnan meg aztán Makóra.
kid, azt tartja, az volt, mert Krišmelajnul az već Krišmelajnul. Gdje hrati do? Ще вот це там, давай сюди. Дігедек си сюди. Markus Percelta Szachmó. Markus Percelta. You make it for him. That's good. So if I'm making the video, nobody sees me. If you're making, you're not be seen. So I told you at the Mako, the whole film that you made, everything is very nice, but you can't see you. Okay, I have to take the food. I have food for 150 people. Some things are frozen. Some things have to go refrigerator, freezer, wine, grape juice, fish, meat, stuff, baked stuff, frozen stuff, everything. Mi most azért jöttünk össze, hogy az előadásokat hallgatva együtt gondoljuk át az első világháború és annak következményeként kialakult újabb és még rettenetesebb történelmi mélypont, a második világháború egy rendkívüli és meghatározó történését. A 100 éves évforduló mellett ott van a másik, nem olyan kerek, de annál súlyosabb évforduló, ahogy miniszter úr is említette, 1944. The Hungarian Jews became the largest single block of victims at Auschwitz-Birkenau, comprising about 1/3 of the total dead. Because it has been 70 years since some Hungarian non-Jews became co-perpetrators in the Shoah, but also because it has been 70 years since other Hungarian non-Jews became rescuers of compatriots whose lives were in more grievous and immediate danger. 100 évvel ezelőtt a makói neológ zsinagógába elhangzott: építsetek új házat, és a neológ zsidóság így tett. Keresték a város békéjét, ahol éltek, dolgoztak, imádkoztak, tanítottak. Majd egyszer vége szakadt mindennek. Elvitték őket arra az útra, ahonnan csak nagyon keveseknek adatott meg a visszatérés. Végül utolsó gondolatként hadd idézzek egy régi tanítást. A Talmud úgy fogalmaz: Im habotél korbóniais, veha tajdó énaj bótél. Ha egyszer majd minden áldozat megszűnik, és ez utalás a jeruzsálemi főtemplom pusztulására, a hála és a köszönet áldozata soha nem fog megszűnni. Hálával és köszönettel fordulok mindenki felé,
aki tevékenyen részt vett abba, hogy ma itt lehetünk, hogy együtt emlékezhetünk a múltra, hogy ebből az emlékezésből erőt meríthetünk a jelenbe, és egyben a jövőbe is. Ki bone bájis hódos, íme az óra és a perc. Építsünk együtt, építsünk közösen új házat.